mi hazánk elrettentő ítéletet követel az állatkínzások elkövetőre is. A mi hazánk az emberek mellett az állatokért is kiáll. A lakosságot sújtó gazdasági krízis hatásaival kapcsolatban a mi hazánk felemelte szavát, hisz Toroczkai László nyílt levélbe fordult Orbán Viktorhoz, melyben megszorítások újragondolását kérte tőle a mi hazánk válságkezelő csomagpontjai alapján, melyek kapcsán az országgyűlésen is felemeltünk szavunk, és továbbra is felfogjuk. Azonban egy társadalom színvonalát mutatja, hogy hogyan gondoskodnak a benne lévő emberek a környezetükről és az állatokról is. Az állatvédelem etikai jelentősége a társadalom mentális állapotára gyakorolt jótékony hatása nem megkérdőjelezhető. Az állatvédelem egyértelmű, hogy az állatkínzásokkal kapcsolatosan sokkal hatékonyabb fellépést követel, és az állatkínzás az emberekkel szembeni kegyetlenkedés már köztudottan összefügg, nem kell messzire mennünk az időben, hiszen nemrég egy vizslát folytott meg egy ember Szentesen, a gazdája szeme láttára, a gazda hiába könyörgött, hogy engedje el a kutyáját, mert az teljesen ártalmatlan, nem engedett, a szorításból a vizsla meghalt. 3 hónapra rá, most már pár napja ugyan, pedig ugyanez a kutyagyilkos a napokban embert ölt egy kocsmai verekedés során. Éppen ezért a mi hazánk felszámolná az állatkínzást, ezáltal is csökkentve az emberellenes bűnelkövetések valószínűségének kockázatát. Az elmúlt 30, de nyugodtan mondhatjuk 70 év eredménytelen politikája láttatja magát az állatvédelem területén is. A magyar állatvédelem szigorításának több évtizedes lemaradása van a világ más részeihez képest. A mai napig, hiszen mindennaposak az állatokkal kapcsolatos atrocitások, kínzások. A Fidesz 12 éves kormányzata alatt nem volt képes a törvény szigorával megfékezni és lecsapni az elkövetőkre. Az állatkínzások gyakorisága és széles köre jól példázza azt, hogy 2022-ben még mindig nem elég elrettentő erőt nyújt a jelenleg is alkalmazott, liberalizált bírói gyakorlat az állatok védelmére hazánkban. A mi hazánk felszólítja a bíróságokat és az ügyészségeket, hogy az állatkínzással vádolt elkövetőkkel szembeni szigorúbb büntetési tételek kiszabását gyakorolják az ítélethozatalok során. Kerüljenek végre évekre rácsok mögé az állatkínzást elkövetők.